Joe Biden az Amerikai Egyesült Államok legidősebb elnökeként garantáltan beírta magát a történelemkönyvekbe. Elnöki ciklusán túl azért elég sok minden történt vele élete során, és számos esemény tarkította azt. Ebben a videóban róla hoztam néhány érdekességet. Tartsatok velem! A dadogás. Joe Biden gyermekkorában erősen küzdött a dadogással, ami eléggé megnehezítette általános iskolás éveit. A feleléstől való gyomorgörcsét végül egy igazi stresszlevezető sporttal tudta elengedni. Az pedig az amerikai futball volt, amit egészen egyetemista koráig űzött. A balhés. Joe Biden a Newark-i Delaware-i egyetemen futballozott, azonban családi unszolásra a sport helyett tudományterületen kellett diplomát szereznie. Így szerzett történelemből és politikatudományból egy alapdiplomát, valamint oklevelet szerzett anglisztikából is. A Syracuse-i egyetemen viszont elsőéves joghallgatóként plágiummal vádolták, azonban az intézmény jó indulatának köszönhetően az eltanácsolás helyett előről kezdhette a kurzust. Egyetemi tanulmányai alatt 5-ször is kiharcolta magának, hogy felmentsék a vietnámi katonai szolgálat alól. Az utolsó felmentést 1968-ban kapta, amin már az szerepelt alapján, hogy 10 éves kora óta asztmás. A pálfordulás. Joe Biden eredetileg republikánusnak vallotta magát, és a republikánusok is nagyon kedvelték őt. Viszont Richard Nixont személyesen nem kedvelte, ezért nem volt hajlandó belépni a republikánus pártba, és inkább egy liberálisabb szemlélettel azonosulva a demokrata párt tagja lett. A vonat. Biden amerikai szenátorként megélt egy nagyon súlyos családi tragédiát. Első felesége, Nila Hunter a 3 gyerekükkel vásárolni indult 1972-ben, amikor egy teherautó elgázolta őket. Nila és az 1 éves kislányuk azonnal meghalt, míg Biden 2 nagyobbik fia túlélte a balesetet. Joe a tragédia miatt le akart mondani, de politikus társai addig győzködték, hogy végül maradt a pályán. A gyermekeitől viszont nem akart elszakadni. A szenátori esküt fiai betegágya mellett tette le, az akkori legfiatalabb szenátorként, 30 évesen. Hogy gyerekeit minden nap láthassa, ezért vonattal ingázott Washingtonba dolgozni, ami csak oda 90 perc utat jelentett. A Balaton. A magyar zsidó származású demokrata politikus Tom Lantos javasolta neki még az 1970-es években, hogy Biden a második nászútját új feleségével, Jill-lel tölthetné Magyarországon a Balatonnál. Az akkor még amerikai szenátorként tevékenykedő Biden a balatoni üdülés után Lantosékkal együtt Budapestet is megtekintette. A rekorder. Joe Biden a hosszú életkorával elég sok mindenben igen szép rekordokat ért el. 1973-ban lett először szenátor, és ez a megbízatása egészen 2009-ig tartott. 1988-ban indult először az elnökválasztáson, 2008-ban szintén demokrata színekben kampányolva indulni akart az amerikai elnöki posztért, azonban labdába se rúghatott a többi jelölttel szemben. 2009-től egészen 2017-ig Barack Obama amerikai elnök mellett alelnök volt, és 2021-től ő lett az USA 46. elnöke, és ezzel együtt a történelemben a legidősebb amerikai elnök, aki ezt a posztot betöltötte. A hivatalba lépésekor már 78 éves volt. Szenátorként, mivel nagyon fiatalon került bele a politikába, ő rendelkezett a legkevesebb havi fizetéssel még közöttük is egészen 2009-ig. Alelnökként a szenátori visszafogott $27,000 fizetés 9 millió dollárra duzzadt annak köszönhetően, hogy a neve széles körben ismert lett az államokban, és sorra vásárolták fel az emberek a könyveit,
és a beszédeinek nyomtatott változatait. A kivételes. Joe Biden alelnökként szigorúan betartotta azt az előírást, ami minden amerikai alelnökre vonatkozott arra az esetre, ha éppen bement az irodába dolgozni. Ilyen esetekben szigorúan tilos volt Bidennek bármilyen járművet vezetni. Csak utazhatott. 2016-ban viszont kivételt tettek szabály alól a kabinetben, mivel Bident felkérték, hogy a Jay Leno's Garage nevű internetes websorozatban bemutassa a birtokában levő kocsit, egy 1967-es Corvette Stingray-t, amit még az apja vett neki nász ajándékként. Ebből lehetett tudni, hogy Biden oda van az autó különlegességekért. A nagy evés. Joe Biden alelnöki időszakában legalább hetente egyszer közösen ebédelt Barack Obama elnökkel. Erre azért került sor, mert Obama minden nehéz döntést ilyen alkalmakkor vitatott meg vele, és úgy nem akarta meghozni az elnöki döntést, hogy Biden nem tud róla. Mindenben kikérte a véleményét és a tanácsát. A szóbeszédek szerint Biden külön esküdtett Obamának, hogy amennyiben az elnök meghozza a döntést, ő azt követni fogja, egészen a haláláig. Ezért történhetett meg az, hogy Obama 2016-ban az elnöki szabadságérdemrenddel tüntette ki Bident. És ha már evés, Biden imádja a jégkrémet, egyszerűen nem bír ellenállni neki. Alvó Joe. Joe Biden idős korára már eléggé komoly céltáblája lett a politikai sárdobálásnak 2019-től. Már ekkor tudni lehetett, hogy Donald Trump ellen valószínűleg ő lesz a kihívó a következő elnökválasztáson. Trump a Twitteren Sleepy Joe-nak gúnyolta őt, amivel arra utalt, hogy készült róla egy videó összeállítás az interneten, ahogy épp fontos találkákon, televíziós közvetítés keretében elalszik, ahogy épp elfeledkezik magáról. Trump ezt az elnökválasztáson is felhasználta ellene, mégis Biden lett ennek ellenére az Amerikai Egyesült Államok következő elnöke. Ugyanakkor a róla készült kellemetlen felvételek armadája tovább nőtt, és már kiegészítették őket vágott, hamisított, gúnyos videókkal, amikben arra hívják fel a figyelmet, hogy Biden már túl idős ahhoz, hogy egy szuperhatalom teljhatalmú elnöke legyen. 2020-ban az elnökjelölti vita alkalmával Biden élőadásban is igazolta, hogy a róla készült felvételek egy része biztosan valódi, ugyanis egyre sűrűbben mutatkozott meg az, hogy beszédeiben a mondat felénél elfelejtette, hogy miről beszélt, és teljesen összefüggéstelen kifejezésekkel zárta mondani valóját. Politikus társai az első elnöki ciklus végére attól tartottak, hogy Biden idős korára már nem tud annyira pontosan és felkészülten részt venni a politikai életben, ahogy az elvárható lenne tőle. Ez vezetett ahhoz, hogy több híresség és számos demokrata politikus addig győzködte az elnököt, míg 2024. júliusában bejelentette, hogy mégsem vesz részt a következő elnökválasztáson. A katolikus. Joe Biden az amerikai történelemben a második elnök, aki a római katolikus keresztény vallást gyakorolja. Az első elnök John Fitzgerald Kennedy volt. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Ha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!